Závada Péter, valami fényes. Mikor 1944-ben Danzigban megfőtt a piperesappan, a lélek rózsaszínű gőzként szállt föl. Része volt a krisztusi áhítatban. Mert noha megpróbált férfiak voltak, és temethettek volna zsugorítva, épp az üdvösség alternatíváját hagyták, a gyötört lélek előtt nyitva. A porhüvelynek sem volt makulája, színezős tálcán csillogott fehéren. Maga volt a tisztálkodási kényszer egy hanyatló nép idegrendszerében. Akkor még halvány gondolat se voltál. Nagyapának Edith csak később tűnt fel, miután a világ már megtanulta, hogy lehet lemosni a bűnt a bűnnel. A nő, aki hónapokig nem beszélt a háború után. Egy árva szót se. Mondták, beleszorult valami fényes, mint az a híres kard a kőbe. Nagypapa próbálkozott, mintha újat szappannal a jeggyűrűből. Hiába. A család felszólító módja volt az. Te kellettél, a lánya, hogy kirántsa.